Mi az, ami mindenképp szükséges egy házi patikába? Milyen készítményeket tarts otthon számunkra? Erről beszél a következőkben dr. Vadákos. No, hát én először is azt szeretném elmondani, hogy ez nem egy teljes ilyen gyógyszertani alapismereteket átadó előadás lenne, ez egy ilyen szubjektív vélemény, hogy én mit raknék össze egy ilyen, hát úgymond egy ilyen tengeri malac túlélő csomagba, hogy mivel lehet őket otthon nagyjából büntetlenül életbe tartani addig, amíg el nem jut hozzánk ez a jószág. No, tehát akkor kezdjük az úgymond ilyen büntetlenül használható készítményekkel. Vannak ugye a mindenki által ismert gyógytápok, körbenéz nagyon sok régi motoros látok ilyen tengeri malacos berkekből, mindenki tudja, hogy ha egy tengeri malac nem eszik, akkor olyan nagyon sok gondolkodási időnk nincsen, tehát olyan 1-2 nap játék van a dologban, utána azért már általában elég nagy gáz van, fölborul az emésztése, puffad, mi egy más ennek következmény, ezt majd később taglalom. Úgyhogy mindenféleképpen kell valamiféle kényszertáplálás. Ez most itt nem reklám helye, de én, amit személy szerint javasolnék mindenkinek, hogy egy ilyen kisebb zacskó tengeri malacos trovert táp, az legyen otthon a polcon, ezt kaphatja akár száraz tápként is, de ha baj van, akkor ezzel lehet etetni alapvetően az állatot. Elkészítés az ugye mindenki által jól ismert, leforrázzuk, hagyjuk kihűlni, és ilyen spenótszerű pempőt kell belőle alapvetően csinálni. Most ez az adag, ez azért egy átlag tengeri malac. Most átlag tengeri malac, amire én gondolok átlagként, ez a 8-900 g közötti jókondiú, nem túl duci, nem túl sovány jószág, neki 3x20 milli körülbelül a napi fenntartó adag, ha nem eszik semmit. Nyilván ezt egy 5-600 g-os malacban ne próbáljuk meg beleerőszakolni, az 1200 g-os az meg éhes maradt, tehát ezt azért nyilván így interpretálni kell. Ami szerintem fontos, hogy ha bekeverjük otthon, azt 24 órán belül használjuk már föl, mert utána megromlik, és alapvetően többet ártunk, mint használunk vele. Hogy mikor kell ezt használni? Alapvetően, hogyha étvágytalan az állat, tehát nem eszik semmit, vagy nagyon keveset eszik, vagy amire nem gondol az ember, hogy egész nap ott van a malac, tálva van a feje, darálja, fogy a széna, de ennek ellenére folyamatosan fogy. És itt utalnék vissza akkor az előző kollégának az előadására, hogy szerintem nem egy utolsó gondolat beiktat, nem mondom, hogy a napi gyakorlatilag minden nap mázsáljuk azt a tengeri malacot, de hogy mit tudom én, egy ilyen hetente egyszer-kétszer tegyük már rá konyha mérlegre. És ebből azért, hogyha 5-10 g-ot ingadozik a súlya, attól nem megyünk falnak, de hogyha egy ilyen relevánsabb 20-30-40 g-os fogyásokat látunk, akkor ott azért már kell kezdeni gondolkodni, hogy valami komolyabb baj van. Ennél egy picit nem igaz, hogy ugyanez drágában, van ez az Oxbow Critical Care, ez egy nagyon jó készítmény, én azt mondanám, hogy ez akkor javasolt szerintem, inkább ez tényleg egy ilyen személyes vélemény, ha van egy nagyon beteg állatunk, akit szeretnénk feltuningolni, mert ez egy nagyon jó készítmény, kevésbé pénztárca barát, nyilván ennek vannak okai, de mindennapi túlélő csomagban szerintem így magyar viszonylatban nem biztos, hogy a legköltséghatékonyabb. No, és akkor jöjjenek a gyógyszerek, először is akik vén nélkül hozzáférhetőek. Tehát, probiotikumok, ezeket nagyon, nagyon gyakran használjuk, beteg tengeri malac, emésztési problémával rendelkező tengeri malac. Ez szerintem ez olyan, mint hogy az embernek legyen otthon egy algópirinje nagyjából, tehát hogy ez malac mellé muszáj. Két leggyakrabban használt termékcsoport, legalábbis általam, ez a Gastroferm és a Biolapis. Szerintem igazából mind a kettő jó, ár és ízdifferencia az jelentős, tehát van olyan állat, aki utálja mindkettőt, van, aki rá van kattanva valamelyikre, tehát ezt ki kell próbálni, hogy melyik válik be otthon az állatnak, melyiket szeretik, melyikkel boldogulnak jobban. Ár szempontjából talán egy picit barátságosabb a Gastroferm, de tényleg én inkább azt mondanám, hogy próbáljuk, hogy melyik az, amíg bejön az állatnak, mert egy olyan, ezek valamilyen szinten savanykás ízű dolgok, tehát valamilyen savanyú rettenetet leerőszakolni az állatba, aki amúgy is beteg, nem biztos, hogy annyira boldog lesz. Adagolás az többféle módon lehet. Ugye említettem, hogy lehet őket így kényszeretetni ilyen spenószerű táppal. Ha már etetjük őket fecskendővel, akkor ne legyen még egy 8. fecskendő, amit bele tudunk szegénynek a szájába, hanem akkor már tegyük bele ebbe a tába
Ha nem kell etetni, akkor értelemszerűen pici langyos vízbe oldjuk föl. No, és akkor itt van ez a 2 termék. Én azért azt szoktam javasolni, hogy amíg nincs fölbontva, addig itt tök jól el van a polcon. A felbontás után azért azt illik hűteni, mert elég jól be tudnak indulni, elkezdenek erjedni. Mikor használjuk? Tehát ha alapvetően szerintem azok a kollégák itt vannak, akik egzotikussal foglalkoznak, azok fogják adni, de ha nem szakáltatásra kerül az állat, akkor mindenféleképpen érdemes ilyenre gondolni, amikor hosszú tartó antibiotikum kúránban részesül az állat, ha van egy enyhe emésztési problémája, hasmenése, tehát ilyenkor mindenféleképpen, illetve egy hosszabb ideig tartó étvágytalanság, nemevés esetén, ugye a bélflóra, tehát nem mennék bele a tengeri malacoknak az emésztési élettanába, de alapvetően ilyenkor fölborul a bélflórájuk, és ezt kvázi védeni kell, mert ha nem védjük, akkor az patogén kórokozók, tehát a kóros baktériumok szaporodnak el, és akár ez is vezethet életveszélyes állapothoz. Szintén egy egész jó dolog tud lenni ilyen hasmenéses, puffadós, nem emésztős, rosszul emésztős jószerek, ez a Fibreplex paszta, ez gyakorlatilag rostpótlásra használható. Nyilván ez nem helyettesíti mondjuk egy jó minőségű szénát, de ezzel így tüzet oltani, megmenteni, megpróbálhatjuk a jószágot. No, akkor egy másik úgymond ilyen nagy kedvenc, és ez szerintem már nagyon sokaknak ott van, aki már itt tartott életében tengeri malacot, biztos, hogy föl lett neki írva, és ez ott van a polcon. Ez a kisbabáknak való eszpumizán szirup, ez gyakorlatilag mindenféle ilyen gázfelhalmozódással, puffadással járó betegség esetén egy pici megkönnyebbülést hozhat az állatnak. Tehát nyilván ezzel se szeretnék azra buzdítani senkit, hogy most kezdje otthon gyógyítgatni az állatát, de ha azt látjuk, hogy ott van a malac a kertelezőben, és úgy néz ki szegény, mint egy lufé, és alig kap levegőt, akkor hogyha még szájon át beadható neki bármi, akkor ez legyen szerintem az egyik. Itt megint csak, tehát hogyha nagyjából erre hasonlít a malacunk, akkor rágondolkodnék valami hasonlón. Tehát itt megint csak adagok, tehát nyilván ez egy ilyen közelítő adag, ez azért észszerű határok között egy nagyon nehezen túladagolható készítmény, tehát egy ilyen átlagos, megint csak 8-900 g közötti állatnak egy ilyen napi 3-4-szer fél millit szerintem minden további nélkül be lehet adni. Nem mondom, hogy olyan kifejezetten szeretik, de olyan nagy averziót se vált ki belőlük, tehát hogy minden további nélkül ezt be lehet adni, érdemes hűtőben tárolni. No, ami már szerintem egy picit olyan, tehát egy kicsit szofisztikáltabb, májvédelemről gondoskodni. Hát nyilván nem azért, mert szilveszterkor a malacok szétcsapják magukat, hanem vannak olyan készítmények, betegségek, amik így a májnak úgymond ad egy nagy pofont. Most nyilván szerintem itt, ahol végignézek, van néhány ember, akinek a malacát már kezeltem gomba ellen. Nagyon gyakran használják ezt a nisztatint. Ez a nisztatin, ez a máj nem szereti ezt a szert alapvetően. Van még sok ilyen szer, tehát ami a májat károsítja, most ezt példaként hoztam, de emellé érdemes valamilyen májvédelemről gondoskodni. Szintén igaz ez mondjuk egy hosszantartó szteroidkúra esetén, mert ott is a máj az egy igen jelentős terhelésnek van kitéve. És amire szerintem nagyon sokan nem gondolnak, de alapvetően érdemes, hogyha van egy olyan betegség, ami jelentős, hosszantartó súlyvesztéssel jár, tehát hogy lefogy az állat, akkor ugye ugyanúgy, mint az ember is, amikor fogy egy betegség, a zsírdepóit mobilizálja valamilyen szinten, és ezzel a májnak a zsíranyag cserében a máj egy jelentős szerepet vállal, és ezzel megint csak egy plusz terhet rógunk a májra, tehát ilyenkor szintén érdemes a májvédelemről gondoskodni. Ez szerintem az, amit leginkább lehet használni, ez a Hepapet tabletta. Az egyedüli macera vele, a hosszú távú eltarthatósága az nem az igazi, tehát kicsit higroszkópos, megszívja a levegő nedvességen, és ahhoz képest meg egész drága, hogy megvegye az ember, és dobja ki. Ezt
szerintem talán úgy érdemes megvásárolni, hogy néhányan, akik így baráti társaság tengermalacot tartanak, összedobják rá a pénzt, és akkor 5-10 tabletta, hogy ha meg is romlik, az még nem egy anyagi csőd. Szintén szájon át adagolható. Én szerintem tablettát beadni tengerimalacnak az nagyjából lehetetlen. Inkább törjük porrá, oldjuk föl vízbe, trovetbe, oxból, teljesen mindegy, és akkor fecskendővel lehet adni neki. Akkor egyéb ilyen otthon használatos, ezek a külsőleges készítmények, ez egy humán gyógyászati készítmény, alapvetően humán medicinában műtéti sebek utókezelésére, a hegesedésnek a szebbé tételére szokták javasolni. Hát erre is tök jó, tehát műtétek után és minden további nélkül lehet használni, de szerintem senkit se izgat annyira, hogy a tengerimalacnak a szőre alatt hogyan néz ki egy heg, tehát nem plastikai sebészek vagyunk. Nyilván jó, hogyha azért szépen van az megvarva, de nem ilyen célú, szerintem leginkább a felhasználás. Leggyakrabban ugye a talpfekélyek esetén szoktuk ezt javasolni, amikor picit már ki van piró, de még nem egy ilyen levedző, váladékozó sebről beszélünk, mert abba belekenni az már úgy nem az igazi, tehát ott azért már más készítményekhez nyúlna az ember. Alapvetően, amikor mégiscsak műtéti sebekre szoktuk használni, ugye tengerimalac egy olyan állat, hogy gallért tenni műtét után, az nem az igazi, tehát azzal nagyjából belevágjuk szegénybe az ideget, akkor azért nem eszik, azért nem lesz emésztése, ellenben így megadjuk neki arra a lehetőséget, ő azért, amíg a gazdi elmegy dolgozni, ő baromira ráér, meg este is ráér, és úgy dolgozik a sebén általában, és hogyha eléri, akkor ezt meg is teszi, mert viszket, idegesíti, kilóg belőle valami kicsi lila marhaság, és ez úgy izgatja a fantáziáját. És ezek után elég rondán tudnak kinézni, tehát így nem akar gyógyulni, bedúzzad, mi egymás, és az ilyen csúnyán gyógyuló, nehezen hegesedő sebekre jót tud lenni ez. Itt is annyi, hogy ne bele a sebbe, hanem seb környékére lehet kenni. Ez vén nélkül emberi patikában beszerezhető. No, és akkor átérnénk a vénnyel beszerezhető, tehát vényköteles gyógyszerekre, ebben is van egy ilyen legális szekció. No, vénnyel legálisan szerintem nincs itt olyan ember, aki nem adott még meloxidilt a malacának. Ez ugye alapvetően egy kutya-macskák részre kifejlesztett fájdalomcsillapító, gyulladás csökkentő, de tök jól adható ilyen pici jószágoknak is. Tehát mikor használjuk főként, most az otthoni körülményekre gondolok, tehát használjuk ezt millió egy indikációban is, de hogy otthon mikor nyúljon hozzá az ember. Tehát hogyha van gyanunk hasi fájdalom, most egy hasi fájdalom az ugye úgy néz ki, általában, hogy ezt jelzi az állat, hogy púposítja a hátát, próbálja elemelni a hasát egy picit a földtől, görnyezti magát, ha megpróbálja az ember felemelni, akkor fölsikít, picit vergődik, tehát hogy látszik rajta, hogy fáj neki az élet, feszíti a hasát. De ilyenkor szerintem lehet nyugodtan adni, nyilván ne kezdjük el otthon kezelni, csak ilyen tűzoltásként, hogy egy picit jobb legyen neki a világ, amíg eljutunk a kiszemelt kollégához. Simán lehet ízleti fájdalmak, fájdalmas talpfekély esetén is, mert ha azt látjuk, hogy nagyon fáj a lába, van egy nagyon ronda talpfekélye, akkor ha nem tudjuk eljönni azonnal át orvoshoz, már pedig lehet, hogy nem tudjuk, vagy a kollega miatt, vagy magunk miatt, akkor igazából simán lehet az, hogy volt egy talpfekélyes malacunk, és talán lesz egy nem evő, puffadó, rosszul lévő malacunk, azért, mert fáj neki. Ez az adag, ez a 0,3 ml nagyjából per kilogramm, ez a tényleg nagyjából érték. Én azért azt szoktam mondani, hogy ezt az érdemes megkérdezni az illető kollégát, hogy ő ennek a malacnak mennyit adna. Ami úgymond jó ebbe a gyógyszerbe, ezt biztos sokan tapasztalták, hogy ez neki körülbelül a cukorka a gyereknek, tehát még valaki így szereti, és alig lehet kivenni a szájba a fecskendőt, mert édeskés, és ez ilyen különösebb beadási nehézséget nem okoz. Nem csodaszer, tehát ilyen nagyon brutális fájdalmak esetén ez körülbelül az ilyen halottnak a csók kategória. Következő kék kenőcs, ami hál' Istennek most már megint elérhetővé vált ideje Magyarországon, és hát eddig is itt volt, csak
nem lehetett nagyon könnyen hozzájutni. Ez az a kenőcs, ami ilyen rondább bőrsebek, mélyebb terjedő talpfekélyek, otthoni tűzoltásszerű kezelésére jó lehet szerintem. Nyilván ennek van antibiotikum meg gomba hatása, tehát ész nélkül nem szabad használni, de megint csak, hogy legalább ne romoljon tovább a kialakult helyzet addig, amíg eljutunk valakihez, addig szerintem nyugodtan lehet használni. Másik szerintem nagyon jó készítmény, millió egyféle kötszer létezik a piacon, szerintem itt föl se lehetne sorolni. Van egy ilyen soft nevezetű kötszer, egy ilyen kis szivacsos, önmagához tapadó kötszer, ami miatt én ezt otthoni körülményekre javasolnám, hogy ugye a legtöbb ember laikusként tart állatot, nem egy szakember, és jó szándékból szeretne felrakni egy kötést, hogy ne tudja leszedni az állat, jól megszorítja, és ezzel el lehet szorítani az állatnak a vérkeringését viszonylag könnyedén. Most ez a soft kötszer, ez úgymond most itt csúnya szóval van, bolond biztos, tehát észszerű határok között az ember ezzel nem tudja lefűzni, elszorítani a végtagnak a keringését, tehát ezzel azért nagyon nagy károkat nem lehet okozni, és azért is jó, már mondjuk egy talpfekély kötözés eredményen egy kis puha járófelületet biztosít az állatnak, és emiatt talán egy picit kényelmesebb is, ezt még nem tudom, még senki sem mondta így vissza, de biztos így van. No, és akkor most jön az a rész, amit lehet, hogy ezt nem a végére kellett volna tennem, mert ez nem a szimpátiát gerjeszti, de alapvetően én ezt most így a jelenlevőket szeretném megkérni, hogy ettől óvakodjanak. Tehát vannak azok a gyógyszerek, amiket fölírunk, mert tök jó gyógyszerek, de úgy írjuk föl, hogy mi tudjuk, mire való, miért használjuk, mi a célunk vele, és ha ezt az emberi jukmukfuk elkezdi használni, akkor sok jó nem sül ki. Tehát nagyon sokszor, de nekem sajnos volt ilyen negatív tapasztalat, hogy megmaradt a gyógyszer, múltkor is ezt írta fel a doki, jó lesz az, és ez sajnos így a sírkövig is el tudja juttatni az állatkánkat, vagy azért, mert vaktyúk is találszeremet alapon elkezdjük kezelni, tök jó lesz, csak nem elég ideig kezeljük, és így is bele lehet futni elég nagy pofonokba, vagy azért, mert tök rossz készítményt választunk, mert azt hiszük, hogy ez jó lesz, mert a múltkor is bevált. Tehát ilyenek tipikusan az antibiotikumok, amit azért sem kéne otthon csak úgy adni, mert ez az antibiotikum rezisztenciának a meleg ágya. Ebben most nem annyira mennék bele, igazából annyit kell tudni, hogy ha kórokozók rezisztensé válnak egy antibiotikumra, akkor most így kisarkítva, de azt az antibiotikumot nagy után foghatjuk, kihajthatjuk a kukába, és egy idő után eljutunk arra a szintre, hogy már nem nagyon lesz mihez nyúlni, és akkor azért baj lesz. Szintén ilyen készítmények a szemcseppek, tehát abban is vannak olyan szemcseppek, amik bizonyos esetben használhatók, bizonyos esetben nem használhatók, és megint csak az antibiotikumos szemcseppek, ha túl rövid ideig használjuk, nem elégszer csöpögtetjük, akkor megint csak egy ilyen rezisztenciát tudunk gerjeszteni vele. És én kihagytam véletlenül ezt a végére a mosolygó tengerémalacot, de szeretném megköszönni a figyelmet, és akkor visszaadnám a szót a Bálintnak.